Tehát arról beszéltél, hogy mintha nem tudnánk annyira sem megérteni egymást, hogy nem halljuk meg egymás érveit, és képtelenek vagyunk közösen valamiféle megoldás felé menni. Egy biztos, hogy ebben a darabban egyáltalán nem értik egymást a szereplők. Ez elsőre látszik rajta. Mikor ezt először... De bocsánat, a szándék sem az, hogy megértselek téged. Nem tudom, hát, hogy nem is az van, hogy nincs olyan, hogy konstruktív vita mondjuk, hanem az, hogy lealázlak, letiporlak, és én megmondom neked, hogy ez hogy van, mert én tudom, mert a kis szívem megsukta nekem. És ennyi nagyjából a hozzáállás, azt hiszem. És közben meg valódi felelősséget senki nem vállal. Nem tudom, egy csomó bosszantó dolog van. Mostanában a másik veszőparipám, hogy miért nincsenek cigányok a reklámban. Hogy például most ugye van egy oldal, aki mondjuk utálja a cigányokat, van egy oldal, aki úgymond megvédi őket, kiáll értük, de az senkinek nem tűnt fel, hogy soha nem volt még egyetlen egy roma szereplő egy reklámban sem. Tehát, hogy mindannyian azt mondjuk, hogy a cigány is ember, és hogy ezt nem szabad, és bububú, rasszisták, és bububú, és de közben itt ülünk, és az senkit nem zavar, hogy mondjuk több érettségizett romának kellene lenni, vagy több diplomázottnak, vagy többnek kellene mosópor reklámba lenni. Mert ha mosópor reklámba látnánk, akkor azt gondolnánk, hogy nem leszünk mi is esetleg cigányosak, hogyha ilyen ruhába járunk. Igen, lehet egy terméket vonzóvá tenni azzal, hogy egy cigány arc hirdeti. Képzeld el, rugós késleg fejem, vagy ilyesmi. Nem tudom, egy darabig, amikor jártam reklámkasztingokra, akkor itt mindig azt is mondtam, hogy nem megyek el, mert velem legfeljebb rugós kést lehetne reklámozni. És aztán egyszer ki is választottak egyébként bankrablónak. De aztán kiderült, hogy bankrablással nem lehet Magyarországon reklámozni semmit. Mint ahogy cigánnyal sem.